Nagyszerű estét és magyar sikert hozott a Boxing One ökölvívó csapatbajnokság második elődöntője Győrben a házigazda Patent Gladiátor és a temesvári oroszlánok között. A győriek az első 4 mérkőzésükből 3-at megnyertek. A 91 kilós Horváth Gábor Robert Leukuta találkozóján a magyar cirkálósúlyú kemény jobb és balegyeneseivel nem adott esélyt a románnak. Az utolsó 2 találkozóhoz tehát 6 pont előnnyel érkeztek a gladiátorok. Ekkor 2 Joker mérkőzés következett. Sajnos az első vendéggyőzelmet hozott. Az Ámbot vitte előre a szíve, de a piros szerelésben öklöző 69 kilós Bieja zárt és taktikus bunyójával nem tudott mit kezdeni. Így az utolsó párra maradt a döntés, ahol a román bajnokság 64 kg-os fináléját ismételték meg George és Daniel Badulescu között. Nos, a győri közönség nagy kedvence Georgi, ha szűk pontelőnnyel is, de visszavágott tavalyi vereségéért. A 11-5-ös hazai siker azt jelenti, hogy a január 27-i Boxing One csapatbajnokság fináléjában a házigazda Komárnos Sharks a győri Patent Gladiátor együttesét fogadja. Természetesen azt a találkozót is élőben láthatják itt a Digisporton.